Megjelent a Móricz Zsigmond Városi Könyvtár Tatai Patrióta című sorozatának 6. kötete. A gyűjtemény legújabb munkája a tatai harangokról szól, melyet Körmendi Géza vetett papírra. A tatai harangokról még nem készült mű. Aprólékos kutatómunka előzte ezt meg Géza bácsi részéről, amiben segítségére volt természetesen a helyi egyházi képviselők, akik a rendelkezésükre álló dokumentumokból, illetve fényképekből nagyon sokat bocsátottak Géza bácsi rendelkezésére, és a támogatók, illetve hát az unoka fénykép segítségeivel jöhetett végül is létre ez a kis kiadványunk. Még szeretném elmondani, hogy nem csak a Tatai Patrióta 6. kötete jelent meg, hanem ezzel együtt Géza bácsi eddig írásban megjelent műveinek egy bibliográfiáját állítottuk össze, ezzel tisztelegve az idén 85 éves Körmendi Géza előtt. Körmendi Géza könyvbemutatóin mindig nagy az érdeklődés, hiszen sokan kíváncsiak az íróra, aki most is mesélt a könyv születésének részleteiről. Volt egy ismerősöm, aki meghallotta a tatai harangot, és kereste a könyvet. És nem volt könyv, és szólt nekem, hogy te még nem írtál a harangokról. Ez az egyik. A másik pedig az ifjúsági koromban én harangoztam. És én nekem a harangok szava mindig az ifjúságomat jelenti, tehát ezért írtam meg a harangokat. 2 év alatt gyűjtöttem össze, volt, amit előbb, volt, amit még utána. Tehát egy ilyen munkának az összegyűjtése az, pláne most, hogy így rokkant vagyok, így lassú, több időt vett igénybe. Akikkel beszélgettem, az néhány adatot mondtak, vagy történetet mondtak, úgy megsüllyedt a harang a kocsival, és a kocsi haranggal, és akkor kihúzták az ökrök, stb. Szóval ilyen anekdóták azért születtek, nem sok volt, de hát volt azért. Körmendi Géza idén ünnepli 85. születésnapját, de a munkát tovább folytatja. Jelenleg is 2 újabb könyvön dolgozik. Tatai kapuka, házak kapuja, az lesz majd, illetve emlékek az életemből, azt majd. Már megírtam 150 oldalt.